Sziasztok! Ma folytatom a sorozat következő részét. Viszont előjáróban szeretném elmondani, hogy ő szerintem az általán feldolgozott sorozat gyilkosok közül az egyik legbrutálisabb, legdurvább, legbetegebb. Tehát nem vagyok benne biztos, hogy ez mindenkinek való, úgyhogy ezzel a kitétellel vágjatok bele ebbe a videóba, hogy lehet, hogy ez nagyon-nagyon megrázó lesz. Na de kiről is van szó? Egyébként szeretném megköszönni, mert az egyik őtök küldte, hogy őt fel kéne dolgozni, vagy őróla készüljön videó. És ő nem más, mint Albert Fish. És nekem ez a név őszintén szóval nem mondott túl sokat, de elég tetemes mennyiségű irodalmat lehet őróla találni. Ami csak azért érdekes, mert hogy ő 1870-ben született, tehát hogy ő nem egy mai sztoriról van szó. Pontosabban 1870. május 19-én született, méghozzá Washingtonban, és ő a környékén is garázdálkodott egyébként. Egyébként az eredeti neve Hamilton Howard Fish, de aztán a későbbiekben megváltoztatja a nevét. De ne is menjünk ennyire előre, hanem kezdjük el az ő kis gyerekkorával, és tegye fel a kezét, aki meg van azon lepődve, hogy nincs szép és jó gyerekkora. Senki nem tette fel a kezét. Remek. Szóval, azt lehet tudni, hogy az édesapja és az édesanyja közötti korkülönbség az 45 év volt, az édesapja Albert Fish születésekor 75 éves volt, tehát, hogy ez akkoriban is nagyon extrémnek számított, és most is nagyon extrémnek számított, illetve annyit lehet még róla tudni, hogy 3 darab élő testvére van összesen. Illetve tudjuk még a családról, hogy teli van mentális betegségekkel. Ugye akkoriban azért még ezek nem biztos, hogy megvolt a megfelelő név, és hogy tudták azokat kezelni, ugye a pszichológia és a pszichiátria azért nem olyan régi tudományunk, de azt tudjuk, hogy a nagybátyja mániába szenvedett, az egyik fiú testvérét bezárták a pszichiátriára, tehát egy ilyen állami kórházba bezárták, és ott kezelték. A húgánál mentális szenvedést állapítottak meg, illetve másik 3 rokonánál is egyéb mentális betegségeket. Illetve, ami nagyon-nagyon érdekes, hogy az anyjának hangos és vizuális hallucinációi voltak. Tehát, hogy azért ez egy súlyosan terhelt család, ezt valljuk meg, hogy nem éppen a legegészségesebb, már mint így mentális értelemben, és főleg ami nekem a legijesztőbb az édesanyjának ezek a hallucinációi, azok biztos, hogy kihatással voltak a gyerekeire és a gyerekeinek az életére. Úgyhogy hát igen, ilyen családból származik, és akkor az édesapja 1875-ben szívrohamot kap, és meghal. És ekkor az édesanyja azért eléggé komoly anyagi gondokkal kezd el küzdeni, és a 4 gyereket egyszerűen nem tudja nevelni, és ezért az akkoriban szokásos eljárás választja, hogyha valaki nem tudott elég enni valót adni a gyerekeinek, akkor beadta őket árvaházba. És hát Albert Fish-sel is ez történt, hogy árvaházba került, és ez egyáltalán nem tett jót az ő mentális egészségének, ha egyáltalán volt neki ilyenje valaha, de hogy az biztos, hogy rengeteg borzalmas dolgot mesélt el, és egyébként ezért változtatja meg később a nevét Albertre, mert hogy Hammond X-nek fogják itt csúfolni, meg Hammond Fishnek, meg nem tudom, ilyesmikkel csúfolják őt, és ezért aztán később az egyik halott testvéreről nevezi el magát Albertnek. Az árvaházból azt tudjuk, hogy őt rendszeresen fizikailag bántalmazzák, és a többi gyermeket is rendszeresen fizikailag, lelkileg, mindenhogyan nagyon durva módon bántalmazzák, tehát, hogy brutális körülmények, tényleg, tehát, mint amire a Twist Oliver szólt, tehát kb. Ilyen borzalmas, borzalmas körülmények, borzalmas emberek, és tényleg megnyomorították őt ott testileg, lelkileg, mindenhogyan.
ami hát gondolhatjuk, hogy egy alapvetően egy terhelt, pszichésen terhelt családból származó embernek még mennyire tesz jót, hogyha így rétegzik rá a fizikai meg lelki bántalmazást, tehát nyilván köszönjük szépen. És hát annyit mesélt, hogy később, hogy őket ott könyörtelenül verték ostorral. Jól hangzik. És hogy igen, ezt csinálták velük. Többek között. De szexuálisan is bántalmazták ott a gyermekek egy jó részét. Ezt is lehet tudni az elbeszélésből. Az anyja egyébként kap egy állást 5 év után, tud elhelyezkedni egy olyan állásba, hogy aztán ki tudja hozni a gyerekeit az árvaházból, úgyhogy 1880-ban végül kihozza Albertet az árvaházból, de akkor már 5 évet ott tölt, szóval addigra olyan sérüléseket szerez lelkileg és fizikailag, amit aztán később soha nem hever ki. Aztán elvileg 12 éves korába kezdi meg a szexuális életét, és mármint önszántából, vagy hát azt mondják, és hát akkor elég érdekes szexuális szokásai lesznek neki. Nem tudom, hogy hallottatok-e róla, az egyik az úgynevezett urolognia, a másik pedig a koprofágia. Én ezekkel nem voltam tisztában, hogy ezek mit jelentenek. Az első az azt jelenti, hogy a vizelet ivástól kiváltott szexuális öröm. Nem, de értjük. A másik, az meg még rosszabb, az pedig a székletevéstől kiváltódó szexuális öröm, és ezeket ekkor 12 évesen kezdi el gyakorolni, és onnantól kezdve az élete folyamán ennek hódol ennek a örömnek. És én tényleg csajok, én igyekszem, hogy ne ítélkezzek senki felett így a szexuális szokásai tekintetében. Tehát, hogy én próbálok megértéssel odafordulni akár azokhoz, akik a szadomazó iránt érdeklődnek, vagy bármilyen fétis iránt, de hogy azért van egy szint, ami után így tényleg csak ilyen iszonyú érdekes arcot tudok vágni, és azt mondani, hogy de igazán értem én ezt, de mindegy, szóval, hogy ő ennek hódolt. Illetve, amit nagyon szeretett még, obszcén leveleket írogatni nőknek. Ez volt még a hobbija, hogy az ilyen társkereső levelekre ilyen végtelenül gusztustalan és obszén leveleket írogatott nőknek. Ez meg később fontos lesz. Aztán 1890-ben, tehát hogy 20 évesen New Yorkba utazik, és azt mondja, hogy férfi prostituáltként kezdett el dolgozni. Legalábbis ezt vallotta aztán később, hogy ő ezt csinálta ott New Yorkba. Mindegy, utána az édesanyja pedig szerez neki egy menyasszonyt, méghozzá a nála 9 évvel fiatalabb Anne Mary Hoffmannal hozza össze az édesanyját, tehát még egyszer mondom, hogy 20 éves volt, a lány pedig 9 évvel volt fiatalabb. Tehát, hogy érezzük és értsük. Egyébként Albert Fish szerette, vagy hát igen. Szerette, azt hiszem, a feleségét, ezt nem ölte meg, nem kínoszta, tehát ugye ez az ő kategóriában már a szeretetnek minősül, azt gondolom. És 6 gyermekük született, tehát hogy innen azért tudjuk, hogy ők azért éltek nemi életet is. De hát igen, szóval egy 20 évesen elvett egy 11 éves kislányt, és ő vele élt házasságba, tehát egy... Nem mindegy. Igen, szóval ezen... Kicsit nehéz nekem túljutnom, hogy így ez, akkoriban ezt hogy, és mind, és miért, és komolyan. Tehát, hogy... És nem mindegy, de ő elkezd házfestőként dolgozni egyébként, és úgy tűnik, hogy egy ilyen rendes családapa életét éli. Azt mondja, hogy többször erőszakolt meg férfiakat, egyébként, és ilyen szexuális ragadozóként működött Albert Fish, tehát hogy ezt a későbbi vallomásaiban ő mesélte, de ekkor őt még nem tartóztatják le soha, nem kapják el, nem érik tetten, és semmi ilyesmi nem történik. De hát ugye akkor innen tudjuk, hogy ő alapvetően biszexuális, mert nőket, férfiakat egyaránt
előnyben részesített, és hát ebből a 11 éves kislányból is, és aztán a későbbi áldozataiból tudjuk azt, hogy ő pedofil is volt. Tehát, hogy nem elég az összes szexuális perverziója, mármint ezek a vizeletivás, meg székletevés, meg ilyesmi, meg még volt egy kis ilyen szadomazó hajlama is, akkor még erre rá még a pedofiliát is, szóval... aztán későbbiekben azt lehet tudni, hogy ő gyermekeket is molesztált, viszont a saját gyermekeivel kapcsolatban nem találtam ilyen feljegyzést, hogy őket is molesztálta, vagy nem. Számomra nehezen hihető az, hogy nem. Én inkább arra hajlok, hogy valószínűleg ő ezt otthon is kiélte. Vagy hát nem tudom. Reménykedni tudok csak abba, hogy nem, de valószínűleg otthon is ilyen csodás emberként viselkedett. Az első áldozat, akit biztosan tudjuk, hogy ő hozzá tartozik, Thomas Kedden volt, akit 1910-ben ölt meg, méghozzá nagyon brutális módon. Ő egy 19 éves fiú volt, akit elvitt Albert az épp aktuális tartózkodási helyére, mert hogy úgy volt, hogy ő vállalt olyan munkákat, amihez el kellett utazni a messzebbre, és akkor ott ő mindig bérelt ilyen lakásokat, vagy hát szobákat, és akkor oda vitte el ezt a Thomas fiút, és ott szadomazó kapcsolatban éltek, vagy hát ilyen szadomazó szexuális kapcsolatot tartottak fönt, és aztán egyszer csak fogta, és elvitte ezt a Thomast egy parasztházba, ahol elkezdte őt kínozgatni, és 2 hétig kínozta, mire meghalt Thomas Kedd. Szóval Kedden, Thomas Kedden, igen, ez volt az ő neve. Szóval azért az egy brutális, hosszú idő, úgyhogy szegény fiút nagyon-nagyon sajnálom, mert az azért azon végig menni és azt átélni nem lehetett egy egyszerű dolog. És hát ő az első olyan áldozat, akit tudunk őhozzá kötni. A pontos áldozatok számát nem tudjuk megmondani. Azt tudjuk, hogy ő, mármint Albert Fish, azt vallotta később, már amikor már letartóztatás után voltunk, meg az ítélet után, azt vallotta, hogy ő több mint 100 embert ölt meg. Ennyi ebből nem lesz szó, de igen, szóval ő ezt vallotta, és ez volt az első áldozat. Ő volt az első áldozat, akit viszont mi tudunk, és egyértelműen hozzá köthető és rábizonyítható a gyilkossága, a megölése. Amit még tudni kell, hogy Thomas Kedd szellemileg fogyatékos volt, és hogy kimondottan ilyen fiúkra utazott, szellemileg fogyatékos vagy fekete bőrű fiúra, mivel azt feltételezte, hogy ezeket az embereket nem igazán fogja hiányolni senki. Milyen kedves, nem? És hát ez volt az ő áldozat kiválasztási módszere. Mindig megfigyelte az áldozatokat, és mindig próbált olyanokat találni, akik, vagy egy időig próbált olyanokat találni, akik valószínűleg senkinek nem hiányoznának. Aztán utána az életébe bekövetkezett egy nagy fordulat, méghozzá az, hogy a felesége egy másik férfiért elhagyta. 1917. januárjában, és ezt nagyon-nagyon-nagyon rosszul élte meg. És mivel hogy az akkori törvények meg az akkori rendszer szerint mind a 6 gyermeke Albertnél maradt. Tehát biztos rendkívül egészséges és jó környezetet biztosított a gyermekei számára, de hát mindegy, szóval mind a 6 gyermeket ezután Albert nevelte egyedül. Ekkor 2 újabb, rendkívül izgalmas szokást sikerült Albertnek felvennie. Az egyik az volt, hogy különbözőféle nagyságú tűkkel szurkálta magát, és ezeket magában hagyta a medencébe, hogy nem tudott egyik se úgy elfertőződni, hogy vérmérgezést kapjon és meghaljon, tehát már bocsánat, de tényleg. De mindegy, ezzel szórakoztatta magát, illetve ez megint azt állítja, hogy nemi örömet okozott neki, hogy ilyen tűkkel szurkálta magát. Amikor letartóztatták és röntgent készítettek róla, egyébként 29 ilyen kis tűt találtak beleszúrva.
a medencéjébe, édesem. Aztán a másik két rendkívül jó szórakozása az az volt, hogy... hogy fogott ilyen lapátot, amiből ilyen kis szögek álltak, és avval veregette magát. A másik szórakozása pedig az volt, hogy, hogy a végbelébe egy gyúlékony ilyen gyúlékony folyadékkal átitatott vattát dugott, majd meggyújtotta. Tehát, hogy ez volt a másik hobbija. Hallja ezeket az ember, vagy így olvassa, és így nem érti, komolyan léteznek ilyen emberek. Tényleg léteznek ilyen emberek, tehát, hogy ez nem csak ilyen kitaláció, hogy vannak, akik ezt élvezik, meg örülnek neki, szóval, hogy what the heck? Na de, menjünk tovább. Szóval azt állította egyébként még, hogy nem csak egyedül szerzett ő áldozatokat, Albert Fish, hanem meg is bízott embereket avval, hogy gyerekeket vadászanak fel nekik, akiket aztán később állítólag, ezt ő vallotta, megkínoszta őket, megcsonkította, egy húsdarálón ledarálta, és elfogyasztotta a húsukat. Én hajlamos vagyok ezek után ennek az embernek mindent elhinni. Az biztos, hogy a környezete az tanúsította, hogy nagyon sokat és sokszor evett nyers húst, hogy abba se tudott belehalni. Már nem azért, hogy valami jó kis fertőzést elkapjon, de nem sikerült neki, abba se. Úgyhogy igen, úgyhogy kanibalizmust is előnybe részesítette. Tehát az összes beteges dolga mellett még ezt is sikerült neki. Egyébként több neve is volt neki, már mint ilyen csúfneve, Mumusnak is hívták, a gyerekeknek meséltek róla, szürke embernek hívták, aki eljön, elvisz, és nem tudom, miket csinál veled. Tehát, hogy valószínűsíthető, hogy tényleg több áldozata volt, mint amennyiért aztán később perbe fogták, de hogy volt a 100 körüli, azt én nem tudom, de sajnos elég sokáig élt ahhoz, hogy elhiggyem, hogy ez a szám lehet, hogy valós. Aztán a következő ismert áldozata Grace Budd volt, akit 1928-ban, május 25-én ölt meg Fish, méghozzá úgy, hogy mint festő elkezdett dolgozni Grace szüleinél. Grace akkor egyébként 10 éves volt, és megkérte, elmesélte a szülőknek, hogy neki van egy keresztlánya, aki Grace-tel egyidős, és most lesz születésnapi bulija, és oda őt elvinni, ezt a Grace nevezetű lányt, és hogy engedjék meg a szülők, és rá tudta beszélni a szülőket, hogy elengedjék, és el is ment ez a kislány, és hát őt is kínoszta, megcsonkította, még mielőtt megölte volna, aztán megölte, és eltüntette a holttestét. Ami nagyon érdekes, hogy akkor a bizalmat tudott kiépíteni Albert Fish a körülötte lévő emberekben, hogy így bíztak benne, hogy aztán később még gyanúsítottként sem nagyon merült fel az ő neve, hanem egy másik férfit gyanúsítottak ebben a gyilkossággal, akit aztán később még tárgyalásra is vittek ennek a gyilkosságnak az elkövetésért. Nem tudták rá bizonyítani, és nem csukták végül őt ezért börtönbe, de akkor is nagyon érdekes, hogy hát nem az lenne a logikus, hogy az, aki elvitte egy születésnapi bulira, hogy ő követte ezeket el. És ami nagyon érdekes, hogy ez a Fish, ez annyira egy gusztustalan féreg volt, hogy aztán később 34-ben, tehát eltelt mennyi? 6 év, után úgy gondolta, hogy milyen jó buli is lenne Grace anyjának írni egy levelet, amiben leírja pontosan, hogy ő miket is tett a lányával, és hogy azt mennyire élvezte, és hogy te tényleg egy ilyen undorító, ocsmány, obszcén, gusztustalan levelet írt az anyjának, Grace anyjának, és egyértelműen fájdalmat akart ebben okozni, és nem tudom, hogy mi más lehetett volna a célja, hogyha nem az, hogy kínozza még szegény anyját is Grace-nek. De igen, és később ez a levél fogja egyébként lebuktatni. Grace Budd meggyilkolása előtt még két olyan áldozatról tudunk, akit biztosan ő követette, vagy ő ölte meg. Az egyik Frances McDonald,
akit 1924-ben gyilkolt meg, aki ekkor egyébként 9 éves volt, és a barátaival játszott, amikor szürke ruhában ugye megjelent Albert, és elvitte őt, szexuálisan bántalmazta, megfojtotta, majd az otthonához közeli erdőbe egy fára fellógatta, és ott találták meg egyébként őt. És a harmadik áldozata, akit rá tudtak bizonyítani, ő pedig nem más volt, mint Billy Gaffney, egy 4 éves kisfiú, akit 1927. februárjában ölt meg. Ő rá vigyázott a szomszéd fiú, és aztán a szomszéd fiú bement valamiért, és ott hagyta a 4 éves Billy Gaffneyt a 3 éves testvérével a fiúnak, és akkor vitte el, és a 3 éves kisfiú egyébként adott egy leírást, hogy egy ilyen bácsi elvitte Gaffneyt, Billy Gaffneyt, és hát végül az ő holttestét sose találták meg. Az édesanyja később, amikor már letartóztatták Albertet, többször bement könyörögni Albertnek, hogy mondja el, hogy hova tette a kisfiának a holttestét, de erre ő nem volt hajlandó. Na de végül is, hogy hogy kapják el Albert Fischt? Hát úgy, hogy 1934-ben, novemberében azt gondolja ki szórakozásként Albert, hogy ő fog írni Grace anyjának, tehát egy levelet, amiben leírja, hogy a lányával mit csinált pontosan, mikor és hogyan. És ezt a levelet meg is írja, el is küldi, az édesanyja sajnálatos módon meg is kapja ezt a levelet. És ekkor fogják tudni őt a gyilkosságokhoz kötni, ugyanis a levelet le tudják nyomozni, és lesznek tanúk arra, hogy ő adta fel ezt a levelet, mert a munkahelyétől nem messze adja fel egyébként, és olyan bélyegzőt használ, és ezért aztán megkeresik őt a rendőrök. A rendőrök, amikor megpróbálják bevinni kihallgatásra, vagy a rendőrökre, amikor megpróbálják bevinni kihallgatásra, akkor rátámad, és megpróbálja őket megölni egy pengével, ami persze aztán nem sikerül neki, így végül a rendőrök aztán őt beviszik, és ami nagyon érdekes, hogy egyáltalán nem tagadja semmelyik gyilkosságot, tehát mindegyiket bevallja, hogy ő követte el, bevallja Billy gyilkosságát is, ugye a 4 éves kisfiújét, bevallja Francis, a 9 éves kislány gyilkosságát, és bevallja Grace gyilkosságát is, illetve a kínzást is bevallja. Szóval, hogy tényleg valamiért úgy érzi akkor már, hogy nyugodtan mindent be lehet vallani. A tárgyalása 1935. március 11-én kezdődik, és viszonylag hamar véget is ér. Összesen 10 napig tart, tehát nem egy olyan hihetetlenül sokáig tart maga. A tárgyaláson azt vallja, hogy őt Isten hangja utasította ezeknek a dolgoknak a megtételére. Ez valahogy mindig olyan nagyon könnyű mondani, nem? Tehát, hogy... És azt állítja, hogy neki a hangok a fejébe ezt mondják, meg... és a hang a fejébe az Isten volt, és azt mondta neki, hogy ezeket el kell követnie. Ugye nem tudjuk, hogy ő valóban hallott-e hangokat, vagy ezt csak kitalálta, hogy hát, ha akkor megussza, vagy csak elmegyógyintézetbe fogják zárni. Egyébként több szakember is megvizsgálja őt, és hát mindent megállapítanak nála, megállapítják nála. A szexuális fétist, a szadizmust, a mazohizmust, a kanibalizmust, a koprofágiát, az urolagnát, és a pedofíliát, tehát. És ezen kívül még számos dolgot megállapítanak nála, hogy exhibionista, és mindent. Tehát valószínűleg nincs olyan ismert, akkoriban ismert pszichiátriai betegség, amit így nem mondanak rá, hogy neki az van. Ennek ellenére nem zárják őt intézetbe. Holott többször is megállapítják, hogy hát ő egy pszichiátriai jelenség, és hogy soha senkit még nem láttak bíróságon, akinek ennyiféle szexuális és egyéb pszichiátriai rendellenessége lenne. És most persze tudom azt, hogy szexuális rendellenességeket mondok, de hogy alapvetően ma már a fétiseket nem feltétlenül vesszük annak,
de akkoriban minden jellegű fétist annak értelmeztek. És Fish egyébként később a tárgyaláson azt mondta, hogy ő azért is volt abba biztos, hogy őt Isten mondta neki ezt, és hogy Isten akarja tőle, hogy ezt tegye, mert hogyha nem így lenne, akkor az angyalok megakadályozták volna a tettei elkövetésében közben, és hogy nem tudott volna ennyi ideig szabadlábon lenni, ő ebbe 100%-ig biztos volt. Szóval 10 nap után a bíróság őt elítélte, és elektromos szék általi halálra ítélte őt, és ezt egyébként 1936. január 16-án végre is hajtották rajta. Úgyhogy 65 éves korában hal meg végül így Albert Fish. Véleményem szerint sokkal előbb is meghalhatott volna, eszem a szívét. Úgyhogy igen, végül így hal meg, az utolsó szavai pedig az volt, azt se tudom, miért vagyok itt. Úgyhogy hát igen, ő, az biztos, hogy ő egy súlyosan terhelt ember volt. Ma már őt valószínűleg nem kapna halálbüntetést, nyilvánvalóan a pszichiátriai betegségei miatt. Hát igen, szóval ő azért egy nagyon hardcore durva ember volt. Az, hogy ennyi ideig szabadlábon volt, és hogy ennyi ideig el tudta követni a bűncselekményeit, az azért nagyon ijesztő, hogy ilyen sokáig nem bukott le. A gyerekkora megint, mint mindig, borzalmas, tehát hogy egyszerűen félelmetes, hogy milyen gyerekkorokat tudnak az emberek elszenvedni, mert én komolyan azt vallom, hogy ezeket elszenvedik az emberek. De hát igen, ez volt Albert Fish élete és tevékenységei. Hát igen, szóval ő azért valljuk be, hogy ez gyomorforgató rész volt. Vigyázzatok magatokra, legyen nagyon szép napotok. Sziasztok!